past few months, the Balkan route has become the main alternative for migrants to reach Europe. Every day, thousands of Syrian, Afghan and Pakistani people choose the path leading through Greece, Macedonia, Serbia and Hungary in hope of a new life. Hungary is the first European country, which is also part of the passport-free Schengen area. This year, 110,000 asylum seekers have already been registered, which is twice as much as it was in 2014. The migrants regard Hungary as a transit state only, as their ultimate destination, in most cases, is Germany or other northern European countries. The majority of the migrants traveling through Hungary enter the country at Ásóthalom. Olyan 1000 fő körül van a napi létszám, amelyik átjön Ásóthalom határán. A schengeni határátkelők őrizete rendben van, de ezek nem ott jönnek át, hanem két schengeni határ átkelő között, amit nem őriz senki. Ez a migráns szállító embercsempész autó, amit nem érdekli, senkit nem érdekel, több mint egy hete itt van. Ott ülnek a migránsok, innen lehet már látni. Na most, hogyha ilyet nem láttatok még, akkor most nézzétek meg, hogy ez van itt nap mint nap. 45 days in the way from Afghanistan. From Iran to come Istanbul. Istanbul going to camp, around 1 week staying in the camp. After that coming to border of water to coming to Greece. Many people die in the water. Yesterday night we are by walking coming to here, and police officer catch me and we are staying around 2 hours here. Everybody, if listen our voice, don't coming from this way. This way you play with your life. This way is not good. Where do you want to go? I need to go into London, Hungary, and take the fingerprint. Fingerprint just in Germany, good, no problem. If you go another country, for example, Holland, Finland, and Sweden, the other country return back to Hungary. Yeah. Egyszerűen megszállják Európát. Hát nyilván veszélyben van az életük meg. Kiknek? A miénk? Nem, az ki foglalkozik a mi életünkkel. A bejött emberöknek a nagy százaléka, mondjuk egy 80%-ot mondok, az mind nemzőképes fiatal férfi. Az egy héten belül szexelni akar. Önt, egy másik magyar lány, egy német lányt, vagy kit fognak megerőszakolni? 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, pont 20. Ja, meg egy gyerek még ott fönn a tetején, 21. Migránscsapás. Jöttünk körülbelül 200 méter. Ki az, aki megkérdezte, mi a francot keresünk itt? Ez a schengeni határ. Semmit nem ér. A kormányzati kampánynak az egyik része az, hogy egy kerítést épít a szerb határa. Körülbelül hetedére kívánják csökkenteni a Magyarországra belépők számát. Nagy probléma az, hogy a kerítés az teljes egészében magyar területen lesz, tehát magyarán a kerítés túloldala is magyar terület, tehát magyarán nem kell ahhoz a kerítésen átmászni, hogy valaki menekül státuszra legyen jogosult. A másik nagy probléma, hogy a határőrizettel való megerősítése az nem látszik igazán, hogy lesz megoldva, tehát ez a kerítés ez nyilvánvalóan rongálható lesz, ezen a kerítésen majd lukat lehet vágni, és át lehet rajta jutni, tehát hogy ki fog alakulni az embercsempészetnek az az ága, ami pedig majd a kerítésen való átjutást fogja szolgálni, nyilvánvalóan megfelelő pénzekért. És hát ami még egy nagyon nagy probléma az az, hogy a kerítés az megkerülhető, tehát 175 km hosszú, de van 2 vége, és a 2 végén túl nincsen semmi. 98% of the entering migrants are caught at the borders and taken to the border control. Here, they commence the bureaucratic procedure by fingerprinting and grouping them to proceed to different refugee camps across the country. Following that, buses transport them to Szeged train station, from where they have to reach their designated camp within 48 hours. Here, civil volunteers from an organization named Mixol receive the worn-out migrants. They are provided with food, water, clean clothes and medical help if needed. Volunteers also give instructions how they can reach the camps. Without the work of these civils, the situation would be chaotic, as most of the time migrants do not even know which city they are in. Hát ide konkrétan
A szegedi határrendészeti kirendeltségről érkezhetnek gyalogemberek, a nagyfai ideiglenes befogadóállomásról, illetve a röszkei hangárból, amit a rendőrség tart fönt. A nagyfai táborból jön a legnagyobb létszám, ez azt jelenti, hogy naponta 4, illetve 5 busz, 200-250 ember körülbelül, aki ide kerül. Itt mi elmagyarázzuk, hogy hogyan utazhatnak, kapnak vizet, ételt, itt tudnak telefont tölteni. Aki mondjuk afgánként Iránon keresztül elindul Magyarországra, az nem egyedül teszi meg ezt az utat, hanem egy embercsempész lánc közreműködésével. A legtöbb esetben ezek az emberek szerintem azt se tudják, hogy pontosan milyen útvonalon, mely városokat érintve haladtak, hanem mindig van egy segítő, egy változó segítő, aki az egyik pontról a másikra elirányítja őket. És ehhez képest megérkeznek ugye a viszonylag fejlett Magyarországra, és itt viszont egyáltalán nincsen segítőjük, és az önkéntesek pont ezt a feladatot látják el, hát nyilván teljesen más motivációval, mint az embercsempészek, de ebben tudnak segíteni, hogy úgymond a nagyváros útvesztőjében kiismerje magát a sokszor egyébként nagyon súlyos traumát átélt és nehéz lelki helyzetbe levő menedékkérő. I crossed the ocean, seas and I crossed the canals. I'm not afraid because I am great trust on Allah, my God. My God is a big one. I wish my family also with me, but it's very expensive. 7,000 euros. I'm studying in the college, administrator business, so I didn't graduate because of the situation. I get out from Syria and trying to find a new life. There's one road to complete your journey to Europe. You take from Turkey to Greek on the sea. We came out like a Palon boat. Some of people, they see the Coast Guards in the sea, so they stab the boat by a knife. The Coast Guards will take them to the island, so Turkey cannot take them back. Between Greek and Macedonia, we start to be a big group because there is a gangster. They wait a nice chance to attack. They want your money, they won't take everything from you. So we try to be big group and walk to train station. The train station take you directly to Serbia. Some people don't want to go to Hungary. They don't want the police catch them. Why? Because they will give you a fingerprint. If you give you a fingerprint, you can't go freely to the country you choose. I have a dream to live in Switzerland and complete my studying in there, and I have cousins there. He may help me, you know. If I give a fingerprint here, so I need directly go to Germany because Germany will break this law. Mióta kijárok, azóta én egy 6-7 emberrel tartom a kapcsolatot, és eddig mind szerencsésen megérkezett Németországba, de ugye most attól tartanak, hogy majd visszaküldik őket. Nem megterhelő ez neked lelkileg? Hát az elején sokkoló volt, mikor leül egy körülbelül nálam 5-10 évvel idősebb ember, és elmeséli, hogy végignézte, hogy megölték az egész családját. Egy 10-szer legalább elnézést kért, hogy idejött, és hogy ezzel nekünk problémát okoz. Csak annyit mondott, hogy értsük meg, hogy neki Szíriában már semmi nincs, ami fontos. Mindent elveszített. Meghallgatom ilyen történet. Nagyon szomorú leszek, de nem tudom csinálni semmit, csak tudom beszélgetni velük, és mondok neki, minden rendben lesz. The majority of the migrants leaves for Budapest, but from there, only a low percent proceeds to the refugee camps. Most of them will try to continue to their destination countries, but some wait for the call of the people smugglers, and only then they flee in the direction of Austria. In default of any state-organized help, again, civil volunteers look after the constantly arriving migrant groups in Budapest. Thanks to their informational network covering the whole country, they are always aware of the numbers of people they should expect at a given time on the stations, so they can be prepared. We are from Afghanistan. Pakistan. We want to go to Germany. Folyamatosan jönnek az emberek, megérkeznek ide évfél körül, vagy 11 óra körül, vagy akár csak 10 órakor, mert nincs vonatuk a táborokba, és itt kell aludniuk a köztereken. És hogyan tudtok nekik segíteni? Hát vízzel, élelemmel, orvosi ellátással, jogi tanácsadással, praktikus tanácsadással, hogy hol van nyitva pénzváltó éjszaka, tudnak-e éjszaka vásárolni SIM-kártyát, ezek alapkérdések folyamatosan. És pont a kisgyerekes családok miatt kialakítottunk egy hálózatot, ahol tudunk
tudunk családokat elhelyezni éjszakára. Rengeteg magánember felajánlotta a lakását. Egy nap szerintem 100 embert tudunk fedéllel ellátni. A budapesti csapat kialakított egy központi elosztó rendszert, úgyhogy most ide fogunk szaladni, hogy tudjunk vizet vételezni. A Köztársaság térre visszük, vagy II. János Pál pápa térre. Most nagyon sok menekült tartózkodik ott, mert a folyamatos rendőri razzia miatt a keleti pályaudvar környéki aluljáróból kiüldözték a menekülteket. Sziasztok! Sziasztok, drágák! Okay. Thank you, sir. Thank you. Very kind. Thank you. Wait. Guys. Hello. Okay. Thank you very much. Hello. If you have any questions, we can try to help you. Okay? Yes. Okay. Good problem. What problem? Camp. Which camp you go? Yeah. Can I see paper? Which camp? Debrecen camp? Debrecen. Everybody. So the camp in Debrecen is an open camp, which means yes. you can go out and go in, no problem. The camp is a little crowded. It's not a really good place, but it's not so bad. You are under a new law, new regulation. New regulation says that the government of Hungary can have 2 weeks to decide about the validity of your asylum-seeking refugee application. Okay? 2 weeks. Okay. Normally they will refuse your application, which means that you have 2 weeks to do whatever you want. After 2 weeks, I think you will be pushed back to Serbia. We don't know yet because this is a new law. Ők akarnak taxival beszélni, nyilván tovább akarnak menni. Ebben én nem zavarom meg őket, de nem hiszem, hogy fog sikerülni. És ilyenkor átverik őket a taxisok? Hát szerintem igen. A M0-ás körgyűrű mennek velük 2 kört, és utána kirakják őket a nagybani piacon, ahol sok sorompó van, és azt mondják nekik, hogy az a határ. Augusztus 1-én hatályba lépett módosításnak az a célja, hogy egyre rövidebbek legyenek a menekültügyi eljárások. Azok, akik nemzetközi védelmet kaphatnának, sem fogják tudni ezt megkapni Magyarországon, mert érdemben ezzel senki, se a bevándorlási hivatal, se a bíróságok nem fognak foglalkozni, hogy pontosan mi történt vele, milyen veszély fenyegette otthon, milyen üldözés érte a menedékkérőt. Az lesz a menekültügyi döntéshozatalnak a fő csapás iránya, hogy Szerbiába visszaküldjék a menedékkérőket. Magyarország az menekültügyi szempontból, az infrastruktúra szempontjából sokkal fejlettebb, mint Szerbia. Hogyha itt ilyen túlzsúfoltságot eredményez, ilyen áldatlan állapotokat eredményez ez a nagy létszám a menekülttáborokban, akkor ott Szerbiában az biztos, hogy ennél sokkal rosszabb lesz, és hajléktalanságra, tömeges hajléktalanságra, kiszolgáltatottságra lehet számítani. Emiatt is valószínűleg az embercsempészek újabb eurómilliókat fognak keresni, hiszen ők lesznek ebből a kiút.